Jé, labda. Ballába, Ecsi! Jobb lábas vagyok, és ballába gottuktam, Ecsi! Véletlen! Egyes! Bazd meg! Dori, az én videóban nem szólnám káromkodni, lekítőjük. Jó van, meg nincs kedvem fal. Vagy akkor ne vágom. Vranics, felső kapufa! Kipattanó, Vranics, begyűjti. Nem baj, kicsit oldalon kívül. Vranics csőre, gól! Jánó nem véd. Hogy beszélek? Jánó dugja. Ha védek egy... Dominikon átpattam. Vranics, fut utána. Tolja, gyorsabban, és ajtóablak! Balfasz. Melyikre van? Bum!